So I shall tell you about this image at the end of the book. Először erről a képről szeretnék önöknek beszélni. I only tell you for now that it has been, this fibula has been found in mines. Most csak annyit szeretnék elmondani, hogy ezt a fibulát Mainzban találták. Germany. Németországban. And of course the Germans say that it is Germanic. És természetesen a németek azt állítják, hogy ez germán. It is dated 1000 AD. I would like you to look at it and for a few seconds. Időszámításunk után 1000-ből származik, és szeretném, hogyha néhány másodpercig figyelmesen megnéznék. And check if, in your opinion, it was Germanic or Hungarian. Próbálják megállapítani, hogy vajon germán vagy magyar. I don't remember how many exactly they are, but they are approximately 5 or 6 Hungarian markers that say that this fibula was Hungarian. And I will show you what has been found in the Rhine Valley. Nem tudom pontosan, hogy 5 vagy 6 magyar kulturális márker van rajta. A Rajna völgyében találták ezt. And you will see that the Hungarians settled also in that area and left a lot of archaeology. És látni fogják majd, hogy a magyarok azon a területen is letelepedtek, és sok régészeti emléket hagytak hátra. Next. No, sorry, I didn't see it. Which next? Okay. This is an image that has been prepared by my daughter, and that shows you an inexistent artifact. Ez egy olyan kép, amelyet Michael Duck készített, és egy létező régészeti emléket mutat be. In this image, with this image, you understand how I worked to find out where the Hungarians migrated, settled, went and came back. Hogyha ezt a képet figyelmesen megnézik, nyomon tudják követni azt a munkát, amit én végeztem. Láthatják, hogy hogyan tekintettem át azt, hogy hogyan vándoroltak és érkeztek meg a magyarok. So this is an example that comes from a single design of archaeological finds. Ez egyetlen példája egy darab régészeti leletnek. There are a few others in the book. A könyvben találnak még néhány másikat is. In the websites there are some hundreds. A honlapomon néhány százat találnak. There are some hundreds of designs that were created by the Hungarians, because they must have been Hungarian. No way. In the Neolithic, in Carpathia. Néhány száz olyan képet találnak, amik bizonyára magyarok, mert már a kőkorszakban éltek magyarok a Kárpát-medencében. Like this one. Mint például ez is. This is a Vincia sign. Ez egy Vincia jel. I don't like to call these signs Vincia signs. I like to call them Carpathian signs. Igazából én nem szeretem őket Vincia jeleknek hívni, inkább kárpátiai jeleknek. Because they were found all around in the Carpathian Basin. Ennek az az oka, hogy ezeket a Kárpát-medence minden részén megtalálták. And around it. És körülötte is. I will show you images later on. Később is mutatni fogok képeket. And I will prove
that this design és be fogom bizonyítani, hogy ez a kép is actually a cross of Mother Stance. valójában egy Anya-Isten kereszt. Two Mother Stance who make a cross. Két Anya-Isten alkotja a keresztet. Actually, when sorry, let's leave it there. I will be more clear later on. Okay? Később erről világosabban fogok fogalmazni. So this design is a Carpathian sign, and it was a sacred symbol of the Hungarians. Tehát ez egy vincsa jel, egy kárpátiai jel, és ez a magyarok szent szimbóluma volt. I visited the studios of the TV that is working here with us, and in the place on the floor where I was, there was this design, or better, it's more modern version, that is this one, and it covered the floor. Ellátogattam annak a tévének a stúdiójába, aki ma este ezt a felvételt készíti, és ott a padlón ugyanezt a jelet láttam. Egy modernebb változat volt, de ugyanez a jel volt a padlón. So this same design is still very similar in the Bronze Age. This has been found in the Pest County, Bronze Age time. Ezt a bronzkorban találták Nyugat-Magyarországon. This is on a flagon, a vessel, a ritual vessel, that has been found in France. Ez egy ivó edény, amit Franciaországban találtak. And of course, the French say that it is a French design. Természetesen a franciák azt mondják, hogy ez francia tervezésű. To be accurate, they say that it is Celtic. Egészen pontosan azt mondják, hogy kelta. This is on a ritual vessel. I'm sorry, but did I move it? No. No? Okay. Okay, it cannot move because the Wi-Fi, okay, it's okay, better. Okay. So you see, it is always the same design. This is perfectly angular, like this. At the beginning, most designs were angular because it's more easy to make an angular design. But if you have to make a spiral or a circle, a square is very easy to make. A circle is very difficult to make. Tehát, amint látják, a korai jelek mindig szögletesek voltak, hiszen ezt könnyebb rajzolni, ezért a korai jelek szögletesek, egy kört mindig, vagy köríves vonalakat mindig nehezebb húzni. So at this time they have learned how to draw, and they made a design that is no longer angular, which is anyway the same design. You see the cross, and you see this, which is also here. Későbbi korokban megtanultak rajzolni, akkor már íveset is tudtak rajzolni, ahogy láthatják a későbbi ábrákon. There is something else, something new, which is also here. És valami újat is láthatnak itt és itt. And this is actually the evolution of this design with time. És tulajdonképpen így nyomon követhetik ennek a jelnek a fejlődését. This design is a little bit changed. Ez a kép egy kicsit megváltozott. Because these lines, I will tell you what they were. Mindjárt elmondom önöknek, hogy ezek mik voltak. Are going up like this. Felfelé mutatnak. In these three artifacts. Ezen a három régészeti emléken. The change is that in the next designs, they are not
They are not like this any longer. Like this. Okay? A különbség az az, hogy a későbbiekben a karok lefelé állnak. This is Etruscan. Ez etruszk. This is from Pazuruk. Ez Pazirikiából származik. So now we know that this design, not the Hungarians, this design traveled a long way to Pazuruk, which is Central Asia, Altai region. Így most már tudjuk, hogy ez a szimbólum hosszú utat tett meg Pazirikiából. A couple of centuries later, we find this design slightly modified in the Tarim basin. Néhány száz évvel később, kissé megváltoztatva megtaláljuk ugyanezt a mintát a tarim-medencében. You see that it is modified, but you recognize that it is the same. Actually, it has been doubled because you have a cross here with a design and another cross here with another design. Láthatják, hogy kicsit megváltozott, valójában megduplázódott a minta. We are in the Tarim basin. This is 400 BC. This is Han dynasty. Ez Krisztus előtt 400-ból, a Han dinasztiából származik. 200 BC, 200 AD. Körülbelül időszámításunk előtt 200-tól, időszámításunk szerint 200-ig. Now take this cross of the two that make this design. Nézzék meg ezt a keresztet. This cross. This cross, at the end of the Han dynasty, has arrived in Bulgaria. Ez a kereszt a Han dinasztia végére megérkezett Bulgáriába. This is a Bulgarian mosaic on a floor of a Roman they say, villa. Ez egy bolgár mozaik egy román villában. The Romans never used this design. Római villa, elnézést. A rómaiak soha nem használták ezt a fajta képet. The floor of this villa, you understand villa? Huh? Of this villa is completely covered of Hungarian sacred symbols. Ennek a villának a padlóját teljes egészében magyar szent szimbólumok díszítik. The Roman mosaics were dolphins, were ships, were warriors, were made of beasts of prey, not animals, beasts of prey, that is lions, tigers, eagles that they name rapax, which means beasts of prey. Huh? A tradicionális római képek általában ragadozó állatokat ábrázoltak. You know, the Bulgarians do not say that this is Bulgarian, simply because they are convinced that if this was Roman, their history would be more nobilitated, would be better, would be, huh? Okay. Tudják, úgy áll a helyzet, hogy a bolgárok nem mondják erre azt, hogy ez bolgár, mert úgy gondolják, hogy az ő kultúrájukat nemesebbé teszi az, hogyha rómainak nevezik. Now, an artifact that comes from Carpathia in 5000 BC, that evolves through this way, and that continues traveling to Central Asia and comes back to Europe like this, cannot be Roman, because the Romans at this time were not even in the nightmares of people. Egy olyan jel, ami Krisztus előtt 5000-rel megkezdte az útját, majd visszatért a Kárpát-medencébe, nem lehet római. This same design is found in the Stockholm Museum. Ezt a jelet a Stockholmi Múzeumban találtam. Now, I know that you start being a little bit skeptic
Gondolom, hogy most egy kicsit elkezdtek szkeptikussá válni. Because you may have heard that the Hungarians were in the Carpathian Basin. This is not an accepted theory, but somebody has already said that the Hungarians stayed in the tarim basin in the Neolithic. It's not me who is the first. Nem én vagyok az első, aki azt mondom, hogy a magyarok jártak a tarim-medencében. Just the same as the academicians of sciences. Most úgy csináltam, mint az akadémia tudósai. So we were here. Nobody has ever told you that the Hungarians arrived in Sweden. Soha nem mondta még senki önöknek, hogy a magyarok Svédországban is jártak. Did anybody tell you? Mondta ezt valaki már? Really? Yes, you are partially right. Részben igaza van. There is genetic evidence. Genetikai bizonyíték támasztja alá. There is archaeological evidence. Régészeti bizonyítékok is vannak. There is cultural evidence. És kulturális bizonyítékok is. That in Sweden a tribe may be led by Huns, a tribe of Alanians led by Huns, hogy Svédországban az alánok egy olyan törzse, amelyeket hunok vezettek, arrived in Scandinavia. Megérkeztek Skandináviába. And you find the evidence of this in one of the pages of the book. És erre bizonyítékot a könyvem egyik oldalán is olvashatnak. Okay, so this is Sarmatian in Bulgaria. This is Uno Sarmatian in Sweden. This has been found in Great Britain. Ezt Nagy-Britanniában találták. Look at this. Nézzék ezt. Etruscan. Etruszk. Look at this. És nézzék ezt. England. Now, the Britons cannot say that this was English because very few of these designs have been found in England. A britek nem mondhatják azt, hogy ez angol, mert nagyon keveset találtak ilyet Angliában. Can you believe it that they have invented that this design was Germanic? El tudják azt hinni, hogy azt mondták, hogy ez a kép germán. This is a shame for the archaeologists of the world, the entire world, because it looks like nobody has ever seen all these designs. Ez szégyen a világ minden régésze számára, mert úgy tűnik, mintha soha nem látták volna ezeket a képeket. If they had seen all these designs, maybe they would not say that it was Germanic. What do you think? Ha látták volna az összes ilyen képet, akkor nem mondanák rájuk, hogy germán. But at the end, it is not a shame for the archaeologists of the world. De végül mégiscsak nem szégyen ez a régészek számára. It is a shame for the Hungarian archaeologists. Hanem a magyar régészek számára szégyen. Because for the Germans, whatever has been found in Germany is Germanic. Mert a németek számára minden, amit Németország területén találnak, az germán. For some archaeologists, Hungarian archaeologists, what has been found in Hungary was Slavic. Because in St. Petersburg they taught him that the Slavs were here before you. Magyarország területén talált régészeti emlékekről pedig azt mondják, hogy szláv, azért mert Szent Pétervárot ezt tanították nekik. This is what they taught in St. Petersburg at communist time. A kommunista időkben Szent Pétervárot ezt tanították. There are some famous archaeologists who have studied at St. Petersburg. Vannak olyan régészek, akik híresek és Szentpéterváron tanultak. And would tell your story, your archaeological story, using maps written in Cyrillic.
És elmondanák az önök történelmét cirilbetűs térképek alapján. Okay? So, here we are in Shitsia in Ukraine. Itt Ukrajnában vagyunk, Síciában. And this is the evidence that you are a blasphemous people. És ez a bizonyíték arra, hogy önök nagyon híres emberek. Because if you go to the Szent István Cathedral, mert hogyha ellátogatnak a Szent István bazilikába, there is a large portal, the entrance to the church. Ott a bejáratnál. You stop there, you look at the portal, and you find this, Ezt találják. a pagan symbol. And you know what? In Varese, the town where I live, if you come to my town, és hogyha eljönnek az én városomba, Varézébe, I will show you the cathedral of Varese. megmutatom önöknek Varéze On székesegyházát. On the portal of that basilica, you find a Hungarian sacred symbol. The same that happens in Szent István in Budapest. Not this symbol, another symbol, but the same story, okay? Ugyanezt találják annak a katedrálisnak a bejáratánál is. Nem pont ugyanezt, de egy hasonló szimbólumot. Because I have written a booklet, but it is not available in Hungarian as a book. Könyvformában magyarul még nem elérhető. And Zekeland and Varese, where the Hungarian legacy survives today. Székelyföld és Varéze, ahol a magyar örökség még ma is fennmaradt. This is in English. Ez angolul van. But you can read this book on the website michelangelo.cn. De ezt a könyvet elolvashatják a honlapomon, a michelangelo.cn-en. And you find out that the same sacred symbols that you find in Hungary, És megtudhatják, hogy ugyanazok a szent szimbólumok, amelyek Magyarország területén fennlelhetőek. I was wrong, not in Hungary, in Carpathia. Tévedtem, nem Magyarországon, hanem a Kárpát-medencében. That means from South Slovakia to Székelyföld. Ez azt jelenti, hogy Szlovákia déli részétől egészen Székelyföldig You find the same things. ugyanazokat a dolgokat találhatják. This was a very Hungarian design. Ez egy nagyon magyar szimbólum. It belonged to all the Hungarian tribes. Minden magyar törzsben megtalálható volt. This one is on Szent István. This is on the portal of the church of the Cathedral of Varese. Az egyik a Szent István bazilika, a másik pedig a varézei bazilika kapuján található. This is Hungarian because the others were Hungarians. Ez azért magyar, mert az avarok is magyarok voltak. But is peculiar. This symbol is peculiar to the others. De ez a szimbólum az avarokra jellemző. You do not find it in the Carpathian signs. You do not find it in Bronze Age Carpathia. Okay? Ezt nem találják meg a bronzkori Kárpát-medencében. Okay. So why I used as a support of these images an S shape? Because an S shape was a Carpathian sign, again. Az S alak szintén egy kárpátiai jel volt. And from Carpathia, the S shape migrated to Central Asia. Kárpátiából az S alak Közép-Ázsiába vándorolt. And it became a tamga. És tamgává vált.
it came back to Europe with the Avars. Az avarokkal visszaérkezett Európába. And it became an S-shape. Using this thing is better than using, is worse than using a mouse. You never find, okay. Nehezebb megtalálni vele a dolgokat, mint egy egérrel. So, this was the avartanga. Tehát ez egy avartanga. An S-shape. S alak. With two heads of turuls as finials at the end. Két turul fejjel a végein. The Hungarians liked double-headed animals. A magyarok szerették a dupla fejű állatokat. There are double-headed animals from 3000 BC in Carpathia. Krisztus előtt 2000-ben Kárpát-medencében már találhatók voltak kétfejű állatok. Down to the double-headed turuls. Egészen a kétfejű turulokig. In the tarim basin. A tarim-medencében. To this Avard design, which is also double-headed egészen eddig a jelig, ami szintén egy dupla fejű kép. But this is very special. De ez nagyon különleges. These heads are very special. Ezek a fejek nagyon különlegesek. Look at the red light. You see it? You see it? Okay. Here. So this is a head of a turul. Ez egy turulnak a feje. It's a funny head, isn't it? Ez egy elég furcsa fej, igaz? Actually, it is a symbolic head of turul, because you only have a big eye and the beak. Valójában ez egy szimbolikus fej, hiszen csak egy nagy szem látszik, és a csőr. What is the brain of this turul? Turul without a brain, is a symbol. Hol van az agya? Egy agy nélküli turul, az csak egy szimbólum. When you have a symbol, you have one or two or three small parts of the entire scene. A szimbólum úgy keletkezik, hogy egy egész dolognak egy-két vagy három részét ragadjuk ki. And this part refers to the entire part, which was the turul. És ezek a részek utalnak a dolog egészére. So the peculiarity of these two heads of turuls are that you only see one eye and one beak. Also in this one eye and one beak. These are very important. Ez nagyon fontos, mindkét turulnál csak a szimbólumok látszanak, egy-egy szem, illetve egy-egy csőr. Because these two heads of turul condemn the Germans and the Huns. Ez azért nagyon fontos, mert ez a két turul ítélte el a németeket és a hunokat. But I will show you later. De ezt később meg fogom mutatni még. Actually, there is a marker that belongs to the Hungarians. Van egy olyan márker, ami a magyaroké. And that the markers that the Hungarians have kept for thousands and thousands of years. És a magyarok évezredekig. Until they were Indo-Europeanized. Megtartották őket egészen addig, amíg nem indo-európanizálták őket. As long as the Hungarians were culturally Hungarians, they always had symbolic art. Amíg a magyarok maradtak, mindig szimbolikus volt a művészetük. Up until the honfoglalás in Hungarian art, in the Tarim Basin and in Central Asia, egészen a honfoglalásig a tarim-medencében és Közép-Ázsiában, you could only find sacred symbol. This is one. Csak szent szimbólumokat lehetett találni, ez közülük egy.
and sacred animals. És szent állatokat. Most of all, stag and turtle. Leginkább szarvasokat és turolt. Why this? Because even in the Neolithic, the anthropomorphic figurines were a small minority. Ez azért van így, mert már a kőkorszakban is az antropomorfikus alakok kisebbségben voltak. And some of them were without head. The head was not depicted. És jó néhány közülük fej nélkül került ábrázolásra. Because the Hungarians invented a taboo. Mert a magyarok feltaláltak egy tabut. You cannot represent the divinity. Nem szabad az istenséget ábrázolni. The divinity is beyond our possibility to represent it, to understand it, to see it, to imagine it. Az istenség ábrázolása, megértése, meglátása túl van a mi lehetőségeinken. This taboo, which the Hungarians already showed in the Neolithic in Carpathia, that Gimbutas has confirmed with her books, still exists in the three, let's call them European religions, the three monotheistic religions, Christian, Jewish and Islamic religions. Ezt a tabut a későbbiek során is Gimbutas erősítette meg. Ő is ugyanezt találta, hogy a három fő vallásban, a kereszténységben, iszlámban és a zsidó vallásban ugyanígy történik az ábrázolás. But anyway, this is an important image because this lets you understand the way I have worked in the last 10 years. Ez egy nagyon fontos kép, mert ez bemutatja, hogy hogyan dolgoztam az elmúlt 10 évben. For some 4-5 years, I have only worked on archaeology. 4-5 évig a régészettel foglalkoztam. If you go to the website, you don't find 8 images like this. You find 15, sorry, not in the website. I have 15,000 images. About 1,000 images is in the book, in this book. Ebben a könyvben 1000 képet találnak, nem csak 8-at, mint amennyit itt most bemutatok. Some 5,000 images are in the website. A honlapon 5000 képet láthatnak. These are of course the best. But there are other 10,000 images that are in the memory of my computer. Természetesen a legjobbakat tettem fel a honlapomra, de további 10,000 kép található még a komputerem memóriájában. And all these images, like this one, give evidence of a migration of symbols. És ez a szimbólumok migrációját bizonyítja. Carpathia to Central Asia and back to Europe. Kárpát-medencéből Közép-Ázsiába, és utána újra vissza Európába. Hundreds of different designs and sacred symbols traveled from Carpathia to Central Asia and back. Különböző szimbólumok százai utaztak a Kárpát-medencéből Közép-Ázsiába, majd vissza. You know, the problem is that the stupidity of the Indo-Europeans made that these people used to define one identity of one people. Az a probléma, hogy ezeknek az embereknek a hülyessége ahhoz szoktatta az embereket, hogy egy népet egyfajta képpel azonosítsunk. By one artifact, one image. Egy lelettel, egy képpel.
The Indo-Europeans have been identified in the last 20 years by the battle axe, because they were warriors. They were the battles. Az indo-európaiakat az utóbbi években a fokossal azonosították, mert ők harcosok voltak. So, wherever there was a battle axe, tehát bárhol, ahol egy fokost találtak, there had been the Indo-Europeans. Ott jártak az indo-európaiak. Now, the battle axes were everywhere. Természetesen fokosok mindenfelé voltak. The battle axe was the first mass destruction weapon. Mert ez volt az első tömegpusztító fegyver. Whichever population needed battle axes for killing animals, for defending, for whatever. And this was a technological innovation. Ez egy technológiai újítás volt, minden népnek szüksége volt arra, hogy elejtse az állatokat. It's like saying the tank was invented by the Germans. Ez olyan, mintha azt mondanánk, hogy a tankot a németek találták fel. So I saw a German tank in Malindi, Kenya. Láttam Kenyában, Malindin egy német tankot. The people of Kenya have a tank, so they are Germans. Mivel a kenyaiaknak van tankjuk, ők germánok, németek. My theory is not based on one artifact, on one design, on one sacred symbol. Az én elméletem nem egy képen, nem egy leleten alapszik. It's based on hundreds of sacred symbols. Maybe 90% of the images belong to sacred symbols that migrated one way to the other and then came back. All of them. Hanem szent szimbólumok százain alapszik, a szimbólumoknak mintegy 90%-a szent szimbólum lehetett. And they do it at the same time, all together. In the Bronze Age, they are all around Carpathia. És ezek a szimbólumok mind egyszerre vándoroltak, a bronzkorban még mindannyian a Kárpát-medencében voltak. Then they come less and less in Carpathia, and you can see them, all of them, in the Altai. Aztán egyre kevesebben vannak belőlük a Kárpát-medencében, és mindannyian az Altájban bukkannak fel. In the Altai and in the Tarim Basin and in what I call Larsia, which is eastern Kazakhstan, Kyrgyzstan, Afghanistan, Kazakhstan, the eastern part of them, which are at the border of the Tarim Basin. És aztán azon a területen, amit én Ázsiának hívok, a tarim-medence keleti határán, Kazahsztán, Kirgizia és Afganisztán. They become less and less in the first millennium BC. In the first millennium AD. És aztán egyre kevesebben vannak a Krisztus után 1000-ben. And in the first millennium AD, these symbols reappear again in Europe, brought by Sarmatians, Avars, Magyars. Majd Krisztus után 1000-ben újra megjelennek a Kárpát-medencében, úgy, hogy a szarmaták, az avarok és a magyarok hozták őket vissza. Okay, I think as we have spent a lot of time of one image, but this image again is tell you how I have worked, so it is important, and my criterion. Okay, I would like that somebody at the Academy of Sciences tell me that this criterion is wrong. Mivel nagyon sok időt töltöttünk most ezzel a képpel, de úgy gondolom, hogy ez mindenképpen hasznos volt, hiszen ez azt mutatta be, hogy hogyan dolgoztam. Szeretném, hogyha valaki a Tudományos Akadémiától be tudná bizonyítani, hogy nincs igazam. Okay, this is the index of topics. Ez a tartalomjegyzék, és most gyorsan fogunk lapozni. This is a preface for the Indo-Europeans. Ez egy olyan előszó, ami az indo-európaiakhoz szól.
they use the battle axe. You should use sacred symbols. Battle axes now have been replaced by tanks, and then by atomic bombs, and next by something else. Look at the sacred symbols that existed already in the Bronze Age all over Eurasia and part of Africa, are still the same that they were at that time. So you see the double spiral, which was was hanging from the neck of people. Ez az először az indoeurópaiakhoz szól, akik a hadi célokra használták a fokost, de helyett inkább a szent szimbólumokat kell használni. Hogyha megnézik a képeket, akkor azt láthatják, hogy ugyanezek a szimbólumok maradtak fenn az évezredek során. Láthatják a dupla spirált. The double spiral, this is Bronze Age. Ez a bronzkori dupla spirál. Or maybe even earlier. De lehet, hogy még korábbi korokból származik. This is Bronze Age, and this is in Carpathia. Ez a bronzkori Kárpát-medencéből való. This is also in Carpathia. You see the double spiral on a crown. This is approximately 1000 BC. Ez körülbelül Krisztus előtt 1000-ből származik szintén a Kárpát-medencéből. This double spiral arrived also in Scandinavia. Ez a dupla spirál Skandináviába is eljutott. But this one did not arrive together with the Huns and Sarmatians that we have told before. De ez nem a hunokkal és a szarmatákkal együtt érkezett, akikről korábban beszéltünk. This one arrived in Scandinavia together with the Hungarian swords that kardokkal együtt érkezett. That were brought to Scandinavia in the Germanic Bronze Age. Amelyet a germán bronzkor során juttattak el Skandináviába. There is no Germanic Bronze Age. What has been found in Scandinavia was Hungarian, starting from these things. Nincs olyan, hogy germán bronzkor, hanem amit Skandináviában találtak, az magyar volt. So the double spiral the double spiral still was with the Celts. A dupla spirál a keltáknál is megvolt. And still is near Varese, protecting a house, you see? És Varese-ben is megtalálható, mint egy házat védelmez. As similar ones have been found in Germany, protecting Bronze Age houses. Hasonlókat találtak Németországban is, amely bronzkori házakat védelmezett. In Egypt, the symbol of the divinity was the snake. Egyiptomban az istenség szimbóluma a kígyó volt. That Tutankhamun had on his front. Melyet Tutankhamon képén is láthatunk. This was in the end of the second millennium BC. Ez Krisztus előtt 2000-ben volt. And 3000 and more years have passed since then. Azóta több mint 3000 év telt el. And the symbol of the divinity in Africa is still the snake. És Afrikában az istenség szimbóluma még mindig a kígyó. In the Indus Valley, 2000 BC, Krisztus előtt 2000-ben az Indus völgyben, people were decorated with a circle on their forehead. Az emberek díszül a homlokukra egy pettyet festettek. In India, people are still decorated with the circle on their forehead.
Indiában ez még most is így van. There is 4,000 years 4000 év telt el a kettő kép között. and the sacred symbol is not changed. És nem változott meg a szent szimbólum. Bronze Age China, this is a dragon. Bronzkori Kína, ez egy sárkány. The dragon is still the Chinese dragon today. Ez a mai napig a kínai sárkány maradt. So if you use sacred symbols and not stupid battle axes or pottery profiles, you can find something. Hogyha a szent szimbólumokat tanulmányozzák, és nem pedig ostoba szekercéket, akkor találhatnak valamit. Because these things do not change as language changes within a generation. Mert ezek a dolgok nem változnak meg úgy, ahogy a nyelv megváltozhat egy generáción belül. These things, this sacred symbol, have remained sacred symbol, markers of the identity of a people. Ezek a szent szimbólumok megmaradtak az emberek identitásának márkereként. For thousands of years. Évezredeken keresztül.